Fölnőttünk, megnőttünk, hülyültünk, de fejlődtünk, tűnődtünk, mik legyünk, végül tanárok lettünk. Bánjuk már, hogy mit tettünk, mert a 13A tanárai is mi lettünk. What do teachers say? Ding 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 ding. What do teachers say? Ba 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 ba. Ba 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 ba. Ba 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 ba. What do teachers say? Hati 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 ho, hati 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 ho, hati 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 ho. What do teachers say? Chop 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 chop. What do teachers say? Évike felszólít, mínuszt ad és zanzásít. Janika, aloha, kulacsban pálinka van. Herr Balázs, guten Tag, buszbérlete kilóg már. Szaboné és Attika, szaktanárit kapsz ma, gyufika, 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 belefúcsizok a sí-i-i-pomba, sí-i-i-pomba, sí-i-i-pomba. What do teachers say? What do teachers say? What do teachers say? Ahi-ya-hi! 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 What do teachers say? What do teachers say? Húzián Peti szétott mindenkit, Barca pólót húz, horgost meghúz. Hékucika, egy Grossmutter, Beislag Szilvi, már papazik. Gácsilla mánázik, órán árjázik.